Üdvözlök mindenkit egy újabb Smoke 21 videóhoz. Előre is mindenek előtt elnézést kérnék a hangminőségtől, ugyanis most jelenleg nem tudom használni valamiért a headsetemet. Szóval a laptopnak a beépített mikrofonját kell nekem használnom, ami már pedig lássuk be nem a legjobb. Azt, hogy nem készültem számotokra eddig, mint készültem volna, erről már mondtam is, hogy fogok majd ilyen Black Ops-os tartalommal előrukkolni. Csak hát eddig nem sikerült nekem, mert nem volt egy normálisan működő vágóprogramom se, ahol ne ugrott föl volna minden 5. másodpercben az, hogy nyertél egy iPad-et, vagy hogy így fogyjál le 10 kilót, vagy 20 kilót. Szóval ezért nem volt eddig, hogyha kérdeznétek. De az anyag, hogy most van. No, akkor amiről most szeretnék beszélni nektek egy kicsit, az az, hogy hogyan érjünk el nagyon magas killstreakeket. Úgyhogy öléseket halál nélkül, amivel el tudjuk érni különböző killstreak rewardokat, mint mondjuk a Vital Warship-et, vagy a Swarmot, vagy akár ilyen egyéb dolgokat. Na hát először is, ami kell nektek, hogy megtaláljátok a nektek való game módot. Ez akármelyik game mód lehet, nekem speciál, itt most AFK vagyok, azért állok, csak ezt így megjegyzem. Tehát az én game módom, amiben jó vagyok, az szerintem a Hardpoint, valami Domination és talán a Team Deathmatch, de ez egyéntől függ. Tehát azért, mert nekem ezek jönnek be, nem feltétlenül jelenti azt, hogy nektek is ezekkel játszanotok. Én csak ezt preferálom. Na, miután, és ezt a game módot úgy tudjátok megtalálni, hogy tényleg játszatok mindegyikkel. Azért, mert mondjuk nem volt egy jó meccsetek abban az egyik játékmódban, és rossz emlékeitek vannak, ettől függetlenül ne játszatok, tehát hogy játszatok vele többet, mert lehet igazából akkor csak egy rossz napotok volt, de igazából az a nektek való game mód. Na tehát azt ajánlom, hogy játszatok nagyon sokat mindegyik game móddal. Utána pedig, hogyha mondjuk ez az adott game mód a Team Deathmatch lett, ott ugye menjetek az ölésekre, de hogyha a másik game módot választottál mondjuk, vagy neked az jön be, tegyük fel Domination, akkor ott nagyon jól ki tudod használni azt, legalábbis tehát nagyon jól ki tudod használni a zászlókat annak érdekében, hogy sok killt tudjál szerezni. Mert ugye alapból az emberek nagy része az arra összpontosít, hogy elfoglaljon minél több zászlót, de te ezt kihasználva ott várod őket, tegyük fel a zászlónál, és meg tud őket ölni. Tehát így elég sok killt lehet szerezni, hogyha tudod, hogy az emberek melyik zászlóra mennek, és te azokat ott véded, mint mondjuk itt látjátok. Gondoltam, hogy megy A-hoz, és akkor ott fedeztem. De mindegyik objektíves játéknál meg lehet ezt csinálni, hogy várod, hogy az ellenség oda menjen az objektívhez, vagy csak hogy tudd, hogy hol vannak forgalmas pontok, ahol az emberek mozognak, tehát ezt tudnod kell. Akkor következő pont. Csak azért mondom, hogy pontok, mert magamnak itt felsoroltam tőle. Meg kell találnod a neked való fegyvert. Ez még jobban változó, mint a game mód, szóval van akinek bejönnek az Assault Rifle-ök mondjuk, de valakinek nem. Valaki inkább Submachine Gun-os, valaki inkább LMG-s. Tehát itt is adj esélyt mindegyik fegyvernek, mindegyik fegyverrel menj el, hidd el, hogy baj nem lesz. Igen, baj nem lesz. Próbáljátok ki mindegyik fegyvert. Adjatok esélyt az összes fegyvernek. Speciálit megjegyezném nektek, hogyha tippet kérnétek, hogy ez a Scar H, amióta patchelték a játékot, ez iszonyatosan oszt. Tehát igaz, nem nagy a fire rate-ja, tehát nem szor sok golyót, viszont 3 golyó akármilyen távolságból halálos. Erről láttam ugye egy videót, szóval ez tényleg nagyon jó ez a Scar. Na tehát mindegy, itt is adjatok esélyt mindegyik fegyvernek, mert talán az a fegyver lehet végül a legjobb, amire nem is gondoltatok volna. Akkor következő pont. A minimap. A minimap a játéknak az egyik leges legfontosabb része, nem is gondolátok, hogy mennyire. Belétek kell, hogy rögzüljön egy ilyen ösztön, hogy egyfolytában nézzétek a minimapet, és ott legyetek, ahol nem a csapatotok van. Mert ahol nem a csapatotok van, ott spawnol az ellenség, és nektek pont az kell, hogy a spawnon érjétek az ellenséget. Mert pont arra nem számít, hogy pont a spawnon ölöd le őket. De te a meglepetés erejével tudsz előrukkolni, ami ugye mindig jó. Tehát pont arra nem számítanának, és te ezt kihasználod.
Tehát sose lehetetek ott, ahol a többiek vannak, ha csak nem azt akarjátok, hogy ott legyetek, ahol a többiek vannak. Egy nagyon fontos dolog még a killstreak rewardok. A killstreak reward az általában az emberek mondjuk olyanokat szoktak berakni, egy hunter killer, vagy esetleg care package, csak így most gondolkodom magam, hogy milyenek vannak, de ezeket én nem javasolnám. Tehát, hogy minél hamarabb el szeretnétek kérni mondjuk a Vital Warship-et vagy a Swarmot, akkor én mondjuk egy olyan összeállítást javasolnék, hogy rakjátok be a UAV-t, a Counter UAV-t, és utána a Vital Warship-et, hogy miért? Hát pontosan azért, mert a UAV-teket, hogyha behívjátok, akkor jobban átlátjátok a minimapet, valamint mindegyik killért kaptok plusz 10 pontot, akkor is, hogy a csapattársidok csinálják, azért, mert kaptok, mert UAV assist. És ezzel nem is gondolnátok, hogy mennyi pont összegyűlik. Tehát, hogyha fönt van a UAV-tek és fönt van a Counter UAV-tek is, akkor plusz 20 pont. És tegyük fel az alatt az idő alatt, míg fönt van, lesz a csapatotnak 20 killje, akkor 20x20 az rengeteg. Bár, jó, most nem számom ki fejbe, most kicsit fáradt vagyok hozzá, de az rengeteg. És így nagyon megnövelik az esélyeteket arra, hogy összejöjjön mondjuk a Vital Warship vagy a Swarm. Amúgy azért ezeket mondogatom mindig, mert most ezek azok, amik beugranak az eszembe, ilyen magas killstreakek. Na hát igen. Az utolsó pont pedig, amihez elérkeztünk, hogy tudd, hogy hova bújnak az emberek. Vagy hogy hol vannak a legforgalmasabb pontok. Tehát mondjuk van mondjuk, már előrukkolok egy... Nem rukkolok elő semmivel. Tudjátok, hogy hova bújnak az enemik. Tudnotok kell, hogy hol vannak ezek a tipikus camper spotok, hogy hol van az, ahonnan mindig leszoktak téged vadászni, valamint tudnod kell, hogy hol a legforgalmasabb a pálya. Tehát, hogy hol van a legtöbb átjáró forgalom. Kb. Úgy kell elképzelnetek ezt az egészet, mint mondjuk... nem tudom, ez lehet, hogy egy kicsit erős példa, de mint mondjuk az utakat. Hogy vannak kevésbé forgalmas utak, vannak nagyon forgalmas utak, és nektek ott kell lenni, ahol a nagyon forgalmas utak vannak, mert ott van sok ember, azaz ott van sok ellenség, azaz ott van a sok kill, ami nektek kell. Aztán mondtam, hogy mindig legyen mozgásban. Nem, szerintem nem mondtam. Tehát mindig legyen mozgásban, sosálj le kempelni, mert milliméter szkennerek kiszúrnak téged, vagy csak egyszerűen, hogyha már sok killt szerzel úgy, hogy egy camper spotban vagy, akkor már tudják, hogy ott is bedobnak C4-et, vagy flashbanget. Szóval kiszednek onnan téged egy idő után. Szóval ne campelj sokáig egy helyen. Hát srácok, tulajdonképpen ennyi lett volna mára. Mást nem tudok elmondani. Csak annyit, hogy hogy nem tudok mást mondani nektek. Azzal kapcsolatban, hogy Max barátomnak sikerült beszerezni a Tomb Raider-t. Igen, az újat. És most abból már készült gameplay-el, több mint másfél órányit majd felvett, úgyhogy azok lesznek a következők. Köszönöm, hogy megnéztétek, szevasztok!